iskolában, amikor középcsoportos voltam, és még Edith nénivel, emlékszik? Árnyak, árnyak, ugyanúgy várnak ránk. Léptek, léptek, folytonos utazás. Száguldó élet, egy zuhanás. Ne félj, ne félj, felejtsd el az időt. Na és milyen emlékeid vannak így az első úszások? Az Andrissal, Andris másodikos volt, én elsős. Bennem, azt meg emlékszem, azt mondta, hogy a kis medencébe le volt nyűgözve, de hogy nagy medencébe már vannak kételjei. Emlékszem, ilyen nagyon pici kis szuszi kislány voltál. És ilyen nagyon kicsi volt, amikor megyére is viszont. Igen. Emlékszel a megyére egyébként így az első? Legelsőre szerintem nem. De azt tudom, hogy rossz volt a víz, mert meleg volt. Nem úgy víz, és magas volt a perem. Nehéz volt elérni. Köszönöm, most mit vársz a mostani megyéjét? Hát a dobogóra szeretnék kerülni. Hát első valószínűleg nem leszek, de szeretnék érvek. És hogy látod, hogy szerinted az egyéni azt mondod, hogy ére? És hogy látod a gyorsváltót? Szerinted lehet esélye a gyorsváltónak mondjuk egy országos továbbjutásra? Szerintem igen. Mármint nem tudom, hogy a többiek, vagy a többi versenyző, akik majd lesznek, vagy milyen szinten vannak, de szerintem a lányok felülnek. Mi a motivációt? Mi a hajtóerőt? Hát először is ezt szeretem, nagyon szeretek futni. A másik pedig, nem tudom, egy kicsit ilyen megfelelési vágy. De nem biztos, hogy így. Hogyha kiadjak egy edzést, ez nekem is rossz, meg tudom, hogyha nem vagyok ott, akkor az ilyen, mint a hiány. Hiányérzet, hogy ha nincs a délutánomban benne, akkor mint a rokut fekszek le, mint a kiadtam volna valamit. Hát most fel, karodat tárd, most szét, szabadon szállunk, szabadon szállunk.